meg a nyugalmat. Csak egy hívás. 3 kopogás az ablakon. MZ Felix, jelentkezz. Máker, Jobb, Zaf, egy szavát sem értem. Mit mond? És minden megváltozik. Kutya ember hangon beszél. A tudós pszichológus nem fogad el ilyen közhelyeket. Jogai elsündörgött. Kérem a következőt és üzenet a jövőből, a Mézga család különös kalandjai. Szombaton és vasárnap délután az Úgy értetted, hogy csúszda szakember? Hé, még nem fejeztem be. Biztos van megoldás. Na? Ha hölgy lenne olyan kedves. Néhány perc múlva 2 óra, ez ismét a Hírek Plusz az M1. Jó napot kívánok! Az előző adásban már beszéltem arról, hogy november 13-a van, és ez a nap a magyar nyelv napja, annak emlékére, hogy 1844. november 13-án szentesítette 5. Ferdinánd a magyar államnyelvről szóló törvényt. A jeles esemény előtt mi itt a közmédia csatornáin is megemlékezünk, mi több, nem csak egy napot, hanem egy teljes hetet szentelünk anyanyelvünknek, amely kulturális örökségünk és nemzeti identitásunk alapját jelenti. Az M5 kulturális csatornán például a hétköznap 18 órától látható libretto adásaiban a héten többször is a magyar nyelv lesz a kiemelt téma. Szerdán például a ChatGPT és a nyelvünk kapcsolatáról lesz szó, pénteken pedig az anyanyelvi példaképeink témában lesz a műsor vendége Balázs Géza nyelvész, néprajzkutató. Holnap, november 14-én 8 óra 55 perctől a Magyar évszázadok a magyar nyelv ügye című dokumentumfilmet tűzi műsorára a csatorna. Ebben a magyar nyelv hivatalossá tételéről rendelkező 1844-es törvénnyel foglalkoznak. A 9 óra 20-kor kezdődő Talentum című riportműsorban a magyar nyelvésztársadalom elfedni, elleplezni, és ez nem jó. Ahogyan kommunikálunk, hát jó lenne, hogyha még szóban kommunikálnánk, hogy ezt a divatos szót, hogy kommunikáció. Már egy idegen szót mondtam. Rengeteg idegen szó van, amelyiek aztán majd el is tűnnek, de jönnek helyettük újak. Hát azt kommunikáljuk, hogy hol meetingelünk, ahhoz, hogy sok legyen. És amennyiben egy jó projektben vagyunk benne. Mindez egy message-et, akkor majd... De ezt hallod, ez a baj. Lehet jó pofizni, meg lehet nem.